Ittával... Izó... Hogyne. Mit iszó? Itt te valami. Ne, inkább nem, mert még jobban integes. Ne, légy bassza, aztán nagyon durván. Én mondtam ilyet a sovárnak, basz. Engem is basz, téged is basz, nem mondtam ilyet neki. Mondtam neki, hogy ne légy, te meg ne basszuk. Mi van? Ráhangolódtál az emére, úgy látom. Nem, bazd meg. Én borítom a piámat miatt, mindeges vagyok. És a quizzzel mi van? Mire? Adjál, aztán lesz valami. A quizzzel mi van? Mit tudsz leírni, vagy mi? Nem akarsz valami zenét pattani? Ja, amúgy pattadjon már zenét, azt tudjuk van. Csak annyi az egész, hogy olyan ezt a... Ilyen. Ez az. Kivágom, ilyen nincs. Egész jó. Írjál be. Jó, én biztos most vetted. Moszkva, akkor vászolna? Így Bazd meg elsz. Mi van, Misi? Már mersz vodkát? Te, Gergő, beszállod a viszki. Az anyádba szálltad be. Van még a Misinek vodkája. De ez mit fázik? Ja, nem ő van. Kapcsolj már fel a villanyt. Van még vodkát, Peti? Kurva jel, baszon kell. Nem, mert nem kell félni. Nem kell félni? Na, de most csak úgy nézzem a szemem. Mi van, Szilhágyi? Mi? A hum volt. Na, baszon. Anyád a szari, nem? Rázom. Kapcsolj le! Ne kapcsolj le. Bassza a szemem nagyon. Bassza csak meg a szemét, nyugodtan. Ha más nem bassza, az bassza. Amúgy igen. Úgy adom. Nem bassza. Bassza a lámpa nyugodtan. Így van. Játékban is nem. Ez merő. Én nem vagyok veled rosszba, csak egyszer idegesít hozzáállás. Bazd, 14 éves, bazd meg, és itt engem oktatsz. Miről beszélsz? 25 éves az emelő. Micsoda, akkor meg leszophat. Leszophat! Hat! Ez a lényeg, nem leszophat. Hat! Hát te én azt mondom, hogy nem, akkor nem. Ha egyszer nem, inkább bújjál, jó? Én a helyet beelbújnék. Én el is bújtam, nem vettél össze a létre fogva? Na, olcsó pillanat, azt nem. Játszunk, itt a telefonom. Old meg az meg, ami legegyértelműbb, aztán akkor majd beszélünk. De ez nem harag. Ez poén. Ha most sírsz, akkor kibaszott, hogy nem érted a viccet. Na. Játszol. Nem akarsz, akkor nem vagy elég bokos. Én már 7. szinten járok, ha nem, 7. szint. Nincs is rajta, apukám. Nincs is rajta. Nincs rajta, nem. Miről beszélünk? Gergő, rajta van, légy. Honnan tudjam, bazd Hát nézd meg, légy. de te ilyen mosoktad újra. Újra raktam azt. Majd az enyém fogyott el. Az enyém. A faszomat oktatni. Mit málod? Én nem oktatlak ki, te kezdtél el pofázni arról, hogy De te farok, tényleg én nincs egy rajta. rossz szót nem szóltam. Akkor én leszarom, mert a nők szóval egyetir a fék. Ja, hogy férfiak kettőtél. De az baj, de csak fiú vagy. Tehát akkor én is körülbelül egyet. De engem nem zavar, de téged zavar. Attól még én szűzom, hogy azt téged zavar. Ez fű. Engem hol zavarna? Azt sem tudom ki vagy, hagyjuk már. Én nem is akarom, hogy tudsz kivenni. Én sem, hogy te ki Ez a vagy. lényeg. Ennyi. Így Na, van. inkább bújjál. Bújjál. El is bújtam. Na, De a kólát jön meg. Jaj, de én is jól érzem magamat amúgy. örülök Te? neki. Te hogy érzed magad? Én nagyon jól érzem magam, de akkor még jobban érezni magam, ha jobban elbújnák. Megértem a maratát. Azt tesd meg, Gergő, mert az még már nem volt reggel óta. Miért sárgult be, beteg, bazd? Nem, mert sárga színű talán azért. Nem, van mondani. Jaj, ne akkor, ha elmegy körbefonjam, akkor majd én is mondhatnám a nagyokat, nem? Még egy kakót, Peti. Így elkapom. Jól mondják a többiek, így akarok. Így meg, húzóra, így. Hang vagy megírni húzóra. Hang vagy megírni Hagyd már húzóra. meg egy kóltot, de már. Húzóra, tesó.
végig. Rakjunk hozzá A cuccot. hang vagy Az megint az húzóra. Húzóra. Kell vodka, Peti hozzá. Nem kell. Húzóra. Igen már. Egyszerűen jó. Te lennél az első, lefogadom a Tök jól vagyok, én szeretem a kakót, ez olyan, mint egy Na, est. Egy akkor átlagos este. húzóra Ne légy feleseljél velem. Húzor, nekem nem húzor. Hány semmi. óra? 20 óra! Neked nem húzok sem. Itt. Én bírom, az meg nem tudom mit ittok itt. Milyen Józsi bár! Amúgy ha hánynom kell, biztos látnám először, szóval nem hülyé. Nem hánysz először. Egy lányra hánynál először. Az kurva. Nagyon büszke lehetsz magadra. Kibaszottul kultúrát vagy. Eldobta a gép. Miért jöttél bulizni, tudtad, hogy én jövök? Azt tudom, hogy ki vagy apukám. Nekem nem kell itt játszanom nagy ezt. Amúgy bírlak csak. Csak nem. Csak mi? Nagy a pofád. Hát nem tudom, ki kezdte el a másikat. De most megiszok egy fél litert tejet, attól még nem leszek is sem. Ízd meg, bazd meg! Na, így jöttök. Egymás hányjuk szájéba, na. Szólsz hozzá. Örülök, látva hozzá, engem nem igazán. Engem nem hoz ládba, csak azt hittem örülsz neki. Hát nem ilyen. Jó, ez a Bianca. Én nem szólok. Mi van? Nem hozd, de mert csak ideges lesz. Nem akarsz játszani, ott a Szilágyi veled egyszerűen van, akkor játsszál vele, de akkor én meg... A fel a top. Már nem egy szinten van. Jó van, Greta. Látod milyen nagy képű? Lenéz téged. Nem nézett téged. A kurva anyja. Nem! Kurva anyját, az gyönyörű. Nem, a Szilágynak mondom, a kurva anyját. Jézusom Istenem, az élek 16 éves vagy. Ez mennyi idős? Nem bírsz, bazd meg, fél liter tejet meg, 2 deci vodka után, az milyen? A kurva anyát, Ha Peti egy már! figyelj, ha jó lesz, akkor igyed csak nyugodtan, tehát én tudom, hogy nekem nem esne most ez jól. És Nekem szerintem is jól iszom esik. meg. Akkor örülök neki, akkor igyed Te csak ne vedd nyugodtan. komolyan. Én nem veszem Mindjárt komolyan puszit adok. teljesen. Puszit adjak. Nem, én A teljesen... Szilágyi adjál puszit neki, mert nem hiszi el. Én elhiszem, tényleg elhiszem. Én nem bántalak téged. Nem, én értem, persze, nyugodtan. Jó, na. Én belve vagyok a csipkelődésre, tényleg. Egy Szilárd, csipkeld már meg. Csipkeld már meg. Mit kell itt basztatni egymást, nem? Te kezdted, te hülye fasz. Na, faszomát. Igen, Aztán font ki azt a fonatot a hajad körül, mert nem hiszem. Mi azt a vonatot a hajad körül, azt mondja. És nem tudom ki, akkor mi lesz? Ha max nem megyek rád, de amúgy... Örülök neki. Ezt a Biancát nem mutasd meg! Milyen videóban is, meg hangban is megy. Hát ezt vettem a telefonját, te hülye. De nem az. Ez a pizza egész akkor. Ki azt a kurva jó rökányt. Persze értem, csak vicc az egész tényleg. Ja. Csak viccelődünk. Ja. Tök vicces. Csipkelődtök. Ja. Csipkelődik. Utcán Hát találkozunk. ma megölte, majd meg, hát ma megölte. Szófisz! Átláthattatok szóvízbe. Szóvízbe vagyunk. Mit Na, te iszol? kezded. Mit iszol? Mi a víz? Mit iszol? Milk. Miért? Miért? És tő. Most te jössz! Tő? Milk. Un vodka. Vodka. Mizu. Mi ezt isszuk? Az még jobb. Mi tő? Szókirakó. Szőkirekő. Ez nem tudom mit csinálni. Hol? Be kell jönni a 8 YouTube-ba. Meggazdagszunk. Jobbat élünk el, mint a Majka Mi Bell. meggazdagszunk, te nem? Mi? Mi az? Ó, miért? Finom, Peti. Ja. Kisan. Jó? Meg rágyújt. Nincs. Nagyon Mi? Én már nem szólok ezt szóval. Miért? Veletek élünk. Magasabb szintű már, mint én mondom. Így van. Ne hagyd már be, Peti. Melyik világban élünk? Vagy hol vagyunk? Lucifer? Lucifer! Kérlek, könyörgöm, gyújtsd rá. Hát gyújtsunk, de én elmegyek. Átléptünk Narniába. De előbb én is.
Narniában vagyunk, Peti. Én megyek a Voltunk, WC-re, de te megyek eljöttünk át. onnan, mert Én nem megyek a szerettem. WC-re. Én megyek a WC-re. Te mész Mit a csináltál? Jaj, nekem is kell menni. De nekem Ennyi már a WC-re, bazd meg. És akkor... Jó, van, nyugodtságban. Ja. Csikánok. Pipilés. Csapasz csinál. Egy millió nyugalom van, bazd meg, hogy nincs. Az az Még enyém. itt van. Hát de nincsen. Basszus. Menj már. Röpülj. Alá nézett! Vége, bazd. Soma, beléptem a szarokba! Basszus! Kiszartottam. Én szartam, de úgy az én szaromba léptél ma. Tiszta víz minden. Az nem víz, az szar. Az nem víz. Nagyobbot, Evi. Az, Ne. Milyen Emília? Emilia. Evi! Emília. Emilia. Ott van még 4 darab kakaó, és egyet se fogsz meg, és nem mész úgy aludni. Ez bazd meg, nekem nem kell bazd meg. Legyél vele boldog, szeretnéd meg őket. Én nem szeretem, én nem szeretem. Peti, én már nem vigyázok rád. Na, mindjárt csak apukám. Jól fog esni. Simogass még. Majd a reggeli hányásnál jó lesz. Ő nem hányos. Most ránc. Max rám. Gerő, hányok én? Gúztusos vagy. Nem. Milyen gúztusos, hogy egy lányt le akar hányni, nem? De nem szokott hányni. Átmenjünk ezért a kakaótól. Hát lehet, hogy kidobja a A tapsot. faszom az a kakaó, bazd meg, ez nem Amit kakaó, ez iszol a tej, kukám. bazd meg, tej meg tejpor, bazd meg. Az tej, meg kakó. És ő tudja, nem tudja, bazd meg. Na, basszasd a... Basszam ide! Soma, basszassod azt, menjen már végig. Úgy nem bír a hólyagjával a faszomat azt. Na, csöndbe legyél, csöndbe legyél. Csöndbe legyél, jó? Megnézik, mint többen, mint a pizét, nem? Kizárunk a gesztjét. Na, hadd üljél a szádra. Rájöttem már, ez szar volt. Na, menjünk már gesztjénre. Még ne! Oda 20 jöttünk, perc. geci. Mondom, ne, egy van. Már Miért nem bántott több szegény lányt amúgy? kakót már nagy képű.